Sziasztok, az én nevem Martin, ma egy focis kiállásunk 4. részével jöttem, és a Chris, Oliver, Máté, és neki 69, Premium Gold, mert azokkal fogjuk leönteni magunkat, mert ugye 5-öt fogunk, és az utolsó egy 5 literessel fogja, a negyedik és a harmadik egy 2 literes, a második egy 1 literes, és a első az egy fél literessel. Az a lényeg, hogy igen, a Chris fogja kezdeni. Menjen Chris! Kezdi. 0, vagyis 1-ből 0. 2-ből 1. Addig jól halad Chris. 3-ból 1. Nézzük. 4-ből 1. Az még jó Chris. Figyelj, nem biztos, hogy te leszel az utolsó. Figyelj még, lehet, hogy én leszek. 5-ből 1, ez nem is annyira rossz, nem? Nagyon van. Ez kijön. Te jössz. Hogy jöjjek én, jövök én. Félek már. 1-ből 0. Ez így nem lesz jó. 1-ből. Yes. 2-ből 1. 4-ből 1. Ugyanúgy állok, mint Chris. És igazából ez így. 5-ből 1 ugyanannyi, mint Chrisnek, szóval itt. Na Máté, mehetsz. De ha ugyanannyi lesz, akkor Máté. én elvállalom Chris helyett, de neki kell a 2-t. Máté, jön a harmadik nulla. Nem, lejátszuk a döntőt, egyenes kieséssel majd. Csináljad, Máté. 1-ből 0. Nekem én azt mondom, hogy Máté fog nyerni. Ez biztos. Nem biztos. Jó, nem biztos, de 1-ből 0. Hát ez szépen bedobta. 1-ből 0. Máté. 2-ből 0. Ez meg lesz neki. Nem. 3-ból 0. Hoppan. 4-ből 1. És nézzük az 5-ödiket. 5-ből 1. Eddig 3-nak 5-ből 1. Itt lehet, hogy sok kör lesz. Oliver, kezdj gyorsan. Oliver, kezdjed már le. 1-ből 0. Csináljad, Oliver. 1-ből 0. Ez 5-ből 0 lesz. 8-ből 1. 2-ből 1. Ájjaj! Jó, 3-ból 1. Itt még 2 körös lesz. Ez 2 körös lesz, én így mondom. 4-ből 1. Oliver, ha most ki, meglövöd. 5-ből 1 meg tovább. Az csak egy lövés lesz. Csak a fekete labdával, Chris. Ki kezdjen? Kezdjen? Szóval akkor gyere gyorsabban. Christopher fog kezdeni, nézzük. Azokat leteszem. Oliver, Christopher nem rúgja meg. Itt nyílik az esélyünk. Megnyílt. Aztán Chris. Azokat hagyd ott! Hagyd ott! Lövöm. Jaj, én se rúgtam be. Hát itt még biztos megy tovább. Csináld, Máté. Mátét nézzük. Máté megrúgja! Nem a kapufa Nem volt? kapja már négy. Nem fogja meg Kapufa az volt. Az kapufa volt. Sima Az is ér. Az is ér. Szóval. Nem ezzel rúgok. Na akkor Máté biztos nem kapja az 5 literest. Oliver, lőjed. Szerintem én vagy a Chris fogja. Nem. Adjad. Gyorsan, Oliver. Hát, Máté nagy eséllyel az. Fél literes kapja. Lőjed, Chris, lőjed. Lőttél? Nem, te lövöd. De én már lőttem az elsőt. Most lőtted? Lőttem. Semmi. Jöhet. Gyors. Szerintem döntsük el kőpapírollóba. De kőpapírollóba. Én meg elrugom. Előjük. Dehogy is nem fog merülni a kamera. Ez az utolsó kör. Mennyinél vagyunk, Misi? Hány másodperc, hány perc?
Enyém az 5 literes. Mi meg a... Kőpapírolló. Kőpapírolló. Azaz. Bazd meg, enyém a 2 literes! Máté! Önti, de viszont ezt a víz öntik, víz te öntöd. Máté. Mátéra öntjük. Én öntöm a Martinnak. Aztán Máté! Máté, gyere! Te öntöd a Krisznek, ez már 1 literes, gyerekek! Úristen! Az vetkőzik! Hát én is fogok. Félmeztelre. Vetkőzzél le! Mehet! Ez a jó! Jó, 2! Martin önti nekem! Én öntök innen. Ja, nem, én a Nem, ezt Martin. most én öntöm. Én meg a Martin. Én öntöm, mert Várjál! Olivé! A fejedet öntöm, hogy nehogy megszállj. Jaj, basszeg! Most jövök én rá! Gyere, Máté! Csak a fejemet! Azt a kurva! Fejemet öntsd! Őt vigyed most! A fejem! Mindenhol! Ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, lájkolj és iratkozz fel! Mégis Mi voltunk a focis kihívások csapata! Sziasztok!